László és a németesek, Korbacsics Ildikó és az infósok, Berta Ágnes és Orsolya, az angolosok és az ájések. Orsi Nászia, Anisolti. A verseny folyamán végig jól teljesítettek. A ma esti produkciójuk mindent visz. Következne a 12. D. Lili nem hitt el, hogy megint ő felel. Nem hittem el, hogy megint én felelek. Senkit se érdekelett az Árpád ház, már egyszerűen Istvánnak kellett, és negyedik pillanatban lett. Csak szöntel és duplázó, hiszen előre szinta kereszt, balában előre duplázó, szinta kereszt, hátrafelé ugyanez. Ugyanannál ezt még a 3 éves unokám is megtudta csak. 12. fiúztam. Little bit of love.
professzor az infós osztály sem hiszte volna, hogy ők ezt összehozzák. A próbák elején csak körülbelül 20-an jöttek össze, mintha korlátozva lett volna a nevezés, de aztán mindenki összeszedte minden bátorságát, és úgy döntöttek, megmutatják. Legyen tánc! Thank you.
svábok méltán népszerűek muzikális tehetségükről. A végzős németes osztály azért gyűlt most össze, hogy ezt megcáfolja. Az osztály asszony többségének köszönhetően a dal mélységével kapcsolatban kisebb komplikációk merültek föl, ezúton is szeretnék megköszönni Ciráki Péternek, az iskola technikusának ötletlen segítségét. Kurzum gut, muzsikaszót kérünk, és szóljon a nóta, viel Spaß!
ünnepén a 12. díjosztálytól. Van egy film. Egy film a barátságról, a gimnáziumi életről, a szerelemről. Táncokat ez a film inspirálta. Ezért szeretnék megköszönni családunknak, barátainknak, ismerőseinknek, tanárainknak a viselkedésükben a High School Musical megtekintése után beállt radikális változások tolerálását.
Az infosok sem gondolják, hogy ezt az 5 évet bele lehet sűríteni pár percben. De mégis megpróbálták megmutatni, mit hagynak itt a lovasiban. Milyen volt nekik. Nagyon köszönjük. Info out. Őket sosem kellett fegyelmezni, mindig csöndesek, mindig jók, mindig készülnek a dolgozatra, sose késnek óráról, könyvelik a kimentéseket, mindig élvezik a rajzórákat, és jó viaszból is, izmosak, jó képek, sorolja még, öröm nálunk órát tartani. Ha, fiú, de ki fogja ezt elhinni? Mindenki figyeljen most ide, hát olyan tananyagot veszünk, amit csak informatika tagozaton tanítunk. Azt fogjuk megtanulni, hogy hogyan kell használni a billentyűzetet, és hogyan tudunk szöveget bepipálni. Mindenki vegye maga el a billentyűzetet, két kezünket ráhelyezzük a billentyűzetre, szépen lazán. Az A betűt a bal kezed kis ujjával kell lelőni, és lám, megjelenik egy A betű. Tehát az A betűt már megismertük, de most ezt még lehet fokozni. Ugyanis ez a B betűvel is működik. Azt a bal kezed gyűrűs ujjával kell lenyomni. Így négy. Viktor, mondtam, hogy a kis ujjamat hozzá. Hát ti mit csináltok? Azt mondtam, hogy figyeljetek. Ó, ezt a játékot is felhasználom. Hát akkor kezdjük az órát egy szép felelettel. Nézzük, kinek van szüksége egy jegyre. Melyek, Laci? Szokásos Laci, mire is számíthatnék? Na, Domonkos, te mindig olyan szépen tanulsz. Ki tudna? Ez igaz, de hát... De tőle mindig olyan szép feleleteket hallunk. Úgy gyerekek, úgy látom, nagyon kevés a jegy ebben az osztályban. Ki kérdezi, dolgozat, mit olvasok, mit olvasok? Édes Anna. Papír felő, édes Anna. Első kérdés. Mi van a 168. oldal lapalján az utolsó előtti szó? Egy igen, ennyit segítek. Jó, így foglalkoztál, lesz egy egyesem. Rohadt jó lesz majd. Felvesznek biztos valami király helyre. 12. cét. Szerintem egy nagyon jó képességű osztály. Csak jól titkolják egyesek, hogy jó képességűek. Nagyon vicces osztály, csak mindig úgy viccelnek, hogy csak ők nevetnek rajta, de volt egy ilyen időszak, amikor ilyen szakasz az életükben, amikor egy hónapig az volt a vicces, lehúzták egymás gatyáját, és orrakozom már. Hát nagyon, nagyon élveztem. Jó me. I'll be everything.
ez az egyetlen osztály, ahol magyar tanítok, ezért nagyon-nagyon kötődöm hozzájuk. Azt elmondhatom, hogy a magyar kedvenc tárgyuk és a verselemzésnek a kötelező olvasmányok, de mindig nagyon lelkesek voltak, nagyon szerettek hozzászólni, jól gondolkodnak, és nagyon jó humorérzékű is állnak. Why did I wait for you?
so carefully, let's start the beginning.